Nyolcadik ének Pokja tündérszép leány a földnek fénye vízvilága, Fennül ím az égnek ívén, menny karéján tündökölvén, Tisztán tiszta rendruhában, fényesen fehér gúnyában, Aranygyolcsot sző szöveget, ezüst végvásznat remeket, Aranyos vetélőjével, ezüst borda eszközével. Berreg ujján a vetélő, csörögám kezén a csörlő. Réznyüstje csak úgy nyikorog, ezüst bordája csikorog, szűz a gyolcsát sződögélvén, ezüst vásznát remekelvén. Komoly öreg vejnemőjnen hazafelé hajtott septen a homályos pokjalából, a mazordon szárjolából. Hajt az úton kis darabig egy picinke pillanatig, hát vetélő surrogottan fején fejül a magosban. Felüti fejét, figyelve föl is föltekint a mennyre, ékes ív az ég aljában, ívnek szélén szép leány van, aranygyolcsot sző szövöget, ezüst végvásznat remeket. Komoly öreg vejnemőjnen megállítja mennyit menten, ő szavát is egyben kezdi, maga mondja, így gyerek Gyere kis szűz a kasomba, fog helyet a fogatomba. A szüzecske szóvá teszi, maga mondja, megkérdezi. Minek kis szűzakasodba, fiatal lányka fogatodba? Komoly öreg vejnemőjnen arra szóval fölfeleli. Annak kis szűzakasomba, fiatal lányka fogatomba, mézes pitémmesterének, szép szerének, minden lócán dalt zengőnek, ablakimon örvendőnek, ott vejnöle, vidékein, Kalevala környékein. Fele rá a hajadónk a maga szóval, így em mondja. Én a galajföldön voltam, künn rétet róttam tegnap estére kelőben, éppen napszállat időben. Madár szólott a csalidban, egy szinke csicsergett vígan, leányoknak kedvid dallós, a menyecske dolgát valló. Én fogadtam ilyen szóra, madarat fogtam vallatóra, Fenyőrigó bölcs madárka, fújd el fülem hallatára, Világát kiéli jobban. Ki van különb állapotban? A leánye apja mellett, vagy menyecske ura mellett? Hírt adottám a cinege, fenyőrigó így fecsege. Világos a nyárszaki nap, leány sorja világosabb, Hideg a vaskó, fagyha fogja, hidegebb a menyeske sorja, leány úgy van, édesapjánál, mint jó földben a bogyószál. Ura mellett a menyecske, mint a kutya láncra kötve. Jó szót arab néha napján, menyecske kap soha napján. Komoly öreg Vejnemőjnen maga szóval fölfeleli. Hadd a cinke, hogy sevegjen, fenyőri hat fecsegjen. Csak gyermek a lányka otthon. Ura után lesz kisasszony, Gyerek is szűz a kasomba, fog helyet a fogatomba. Nem vagyok én hősök alja, tunyább, mint a többi dalja. Szűz a választ, bölcsen szabja szóval mondja, így enejti. Akkor vallak férfiúnak, hősnek téged, akkor tudlak. Szőrszálat, ha két felé szelsz, köszörűtlen tompakéssel, tyúk tojást, ha fűzöl bogra, egy picit se lássék bokra. Komoly öreg Vejnemőjnen szőrszál a két köszörűtlen késhegyével, tökéletes tompa éllel. Tyúk tojását fűzi bogra, hogy picit se látszik bokra. Hívja a hölgyét hintójába, szüzecskét a szánkójába. Szűz a választ, bölcsen adja. Hozzád megyek úgy talántán, héjat, hogyha kőből hánthatsz, sövényt, hogyha jégből vághatsz, egy csipet, hogy elne váljon, egy szemernyi el ne szálljon. Komoly öreg Vejnemőjnen, Ettől ugyan meg nem döbben, Héjat íma a hántott, Sövényt ím a jégből vágott, Egy csipet, hogy el nem vált, Egy szemernyi el nem szállt. Hívja a hölgyét hintójába, Szüzecskét a szánkójába. Szűz a választ, bölcsen adja, Ő szavát ím, ígyen szabja. Ahhoz mennék senki máshoz, aki sajkát nékem ácsol, motollámnak morzsájából, tilófámnak forgácsából. Vízre a kisdet sajkát dobja, új hajómat a habokra, Reál sem tapodva térde, marka hozzája sem érve, még karját se nyújtva érte, vállát vetni sem kísértve. Komoly öreg magas szóval ígyen szólal. Nincs a földön, e világon, Mennyiség alatt semmi tájon hajó ács, ha én nem vagyok faragó, ki rajtam kifog. Motollának morzsáiból, szed az orsó szálkáiból, kél a kompot készíteni, száz bordájút építeni, acélas hegy oldalára, vasas kőszál ormójára. Fogatkozik sajkát, ácsol, hajót fából, hegyként tákol, ácsol egy nap, ácsol másnap, harmadnap is ráadásnak, Követ nem is ér fejszéje, nem szegi a szírtet éle. Hát bizony csak harmadnapra, Hízi a végét, félre csapja, lempó sújt a balta érre, rossz a fokát rántja félre. Ím a fejsze kőhöz férve szírtet szegbizott az éle, Fejszé a kőről visszavágva egyivel szalad a húsnak, térdibe a tisztes úrnak. Vejnemőnen lábújjába, lempó a hússal összeköti, Íszi erekkel egyesíti, vérlegottan folyni fogott, pirosság előbugyogott. Komoly öreg fő főfő táltos mind végiglen, erre már szavát emeli, ígyen mondja fölfeleli. Ó, te peckes fejsze, síma élő szép szekerce, fába véltéle harapnod, fenyő ágába ragadnod, vagy jegenyét falatoznod, avagy nyírfán nyalakodnod, mikor a húsba futamottál ereimbe iramodtál. Igézésbe fog iziben, regölésbe rögtönösen, olvas rendre kútfejeket, sorra bűvszót egy sereget, ám eszében nincs a többi vasat űző igék, főbbi, kikből zárat lelne én most, vagy lakatot vetne biztos, e vasvágta repedésre, kék szín száj ütöttelésre. Bugyag vére már patakba, piros nedve zúg, zuhogva, földbogyóit mind befötte, mezők hangásait szinte. Kis hoporcs, ha volt még itt ott, kit végképp el nem borított a kiemlő vérfölösleg, piros nedve, amely körösleg kegyes úrnak térdiből hull, vejnemőjnen lábújjából. Komoly öreg zuzmót, körül hámoz bőven, mocsár mohát földhoporcsát fosztogatja. fosztogatja. Szilajrésére dugóul, csúf kapujára csukóul. Nem segít az éppen semmit, nem csitít az egy csipetnyit. Kimba volt felette nagyba, csak nem hamvába volt halva komoly öreg Üvölteni kezd, de új fenn, befogja hát, Jócsikaját, szán elé a pejparipát, felszökellik szánkójába, helyet foglal hintójába. Vesszővel a fürgét vágja, Gyöncsapóval csördít rája, fut a fürge, fogy az ösvény, szánka csúszik, útja múlik, falujön már nem soká ott, út előtte három állott. Komoly öreg nem a legalsó útra térve, a legalsó házhoz érve a küszöbön kérdi fönnen. Van-e itt a házba lélek, vasvágtasebb nézőjének, bajnok baja értőjének, ütődések üzőjének? Pallón egy gyerek van, gyönge, kisfiú a patkán fönt, e, az meg erre fölfeleli. Nincsen itt a házba lélek, vasvágtasebb nézőjének, bajnok baja értőjének, kória fogjul ejtőjének, ütődések üzőjének. Van víz egy a másik házba, hát Eredj a másik házba! Komoly öreg vejnemőjnen vágja a fürgét veszélyével, hajt előre, csak úgy porzik, hajtat ismét egy darabig, és a középső útra térve, a középső házhoz érve, kérdi a küszöbön túról esd az ablakon alulról: Van-e itt a házba lélek, vasvágta sebnézőjének, vérzáporazárójának, érzúgója gátlójának? Vén banya volt, takaró rajta, Fönn a patkán nyelves fajta, Szólal a banya felelve, Háromfogú, ráförmedve. Nincsen itt a házban lélek Vasvágtasebb nézőjének, Vérkút feje értőjének, korság Van biz egy a másik házba, Hát eredj a másik házba! Komoly öreg Vejnemőinen Vágja a fürgét veszélyével, Hajt előre, csak úgy porzik. Hajtat ismét egy darabig, a legfelső útra térve a legfelső házba érve, A küszöbön kérdi fennen, Az eresz alól esennen. Van-e itt a házba lélek, vasvágta nézőjének, Dús özönöm dugójának, csurgó vérem csukójának. Volt egy vén a kályha pócon, ült a gócon. Mordul a vén, a kályhasutból, őszszakállú így nyikordul. Nagyobbak is bécsukódtak, lebíródtak, borzasztóbbak Isten három igéjével, mely eredet erejével folyó torkán, tószakáján, vadvízár tetőzőtáján, öblök félszigeti szélén, szorosok szürkületi félén.